oktatás, szórakozás, publikálás, technika, mindennapok, művészet, egészségügy, hallgatói élet, MTTK percek. Köszöntök minden hallgatót az MTTK Percek podcast mai adásában. A mai beszélgetésünk középpontjában az áll, hogy hogyan tudják a hallgatók összehangolni az egyetemi tanulmányaikat, a közösségi szerepvállalást és a személyes szenvedélyeiket. A mai vendégem Kólovics Barbara, aki az egyetem mellett az MTTK Hallgatói Önkormányzatnak a vezetőségének tagja, emellett pedig aktívan foglalkozik néptánccal is. Köszöntelek, Barbara! Elsősorban mesélj magadról, mit tanulsz és mivel foglalkozol az egyetem mellett. Én is köszöntök mindenkit. Én jelenleg a Magyar Tannyelvű Tanítóképző Karon vagyok harmadéves okleveles kommunikátor szakos hallgató. Valójában én először az egyetemről a nővéremtől hallottam, aki 2 évvel idősebb, mint én, és ugyanezen a szakon most jelenleg végzi a mesteri képzést. Tőle hallottam először az egyetemről, és úgy voltam utána vele, hogy hát szerintem ezt megér egy próbát. Eljöttem a nyílt napra, és azóta is ugye itt vagyok, és itt tanulok. Ugye a Hallgatói Önkormányzatnak a tagja vagy most már 3 éve. Hogyan kerültél kapcsolatba velük, vagy hogyan történt az, hogy te is a Hallgatói Önkormányzat tagja lettél? Valójában én először a Hallgatói Önkormányzatnak az egyik eseményén hallottam róluk, ami valójában a gólyatábor. Ez ugye arról szól, hogy az egyetem előtt a hallgatóknak van egy lehetősége, hogy megismerjék egymást, valamint pedig a felsőbb éveseket is, hogy valójában milyen ott a közösség, milyenek az órák akár, vagy hogy hogyan folyik a tanítás, tehát hogy ez egy lehetőség arra, hogy nagyobb betekintést nyerjünk magára az egyetemre, és hogy ne az legyen, hogy amikor megindulunk első évben, nem ismerünk senkit, és egyedül érezzük magunkat, és épp ezért van ez a tábor, hogy segítsen nekünk, hogy meginduljunk, ez egy jó kezdet legyen, és hogy ugye már eleve tapasztalatokkal induljunk meg az egyetemre. Tehát én valójában a gólyatáborban ismerkedtem meg a felsőbb évesekkel, akik ugye a Hallgatói Önkormányzatnak a tagjai, és ők hát ugye meséltek nekünk ugye még az első napon arról, hogy hogyan is néz ki ez az egész. Valójában a Hallgatói Önkormányzat, vagy ugye röviden, ahogy mi szoktuk így az egyetemen belül, meg ugye kívül is emlegetni a HÖK, az a hallgatóknak ugye egy képviseleti szervezete. Tehát valójában az ő feladatuk az, hogy képviselje a diákoknak ugye az érdekeit, valamint pedig színes programokat találjon ki. És engem ez fogott meg a leginkább ebben az egészben, hogy egy közösségi tevékenységet végezzek én is az egyetemen belül. És hát igazából ezen a gólyatáboron keresztül ismertem meg őket. És itt megismerted őket, de mikor hoztad el azt a döntést, hogy szeretnél tulajdonképp aktív részese lenni ennek a HÖK társaságnak, illetve a HÖK munkájában? Valójában szerintem rögtön a gólyatábornak az első napján már úgy gondoltam, hogy ez egy nagyon jó társaság, és nagyon jó kitalálták ezt az egész tábort is, meg úgy voltam vele, hogy akkor nyilván a többi programot is, és úgy voltam vele, hogy hát én ide szeretnék csatlakozni, ugye, és már így az első nap megmozgatta ugye bennem az érdeklődést, hogy hát ez lehet, hogy megérne egy próbát, és igazából utána meg a többi napon pedig körbe kérdeztem őket, de nyilván ők is meséltek mindenről, de hogy engem ami érdekelt, azokat mind meg tudtam tőlük kérdezni, mert ugye ott voltunk egy helyen több napon keresztül, és meg tudtunk ismerkedni, meg tudtam ismerni azokat a dolgokat is, ami ugye a HÖK mögött van, tehát hogy hogyan szerveznek programokat és hasonlók, és ez egy nagyon jó alapot, meg betekintést adott arra, hogy ugye az egyetemi életemen belül mit tudok itt továbbra is csinálni, vagy folytatni.
Említetted, hogy több feladata van, több rendezvényt ők szerveznek, de pontosan akkor a hallgatói önkormányzat mit csinál az egyetemen, mivel foglalkoznak ők? Hát valójában ezt úgy kell elképzelni, hogy itt több feladatkör is van. Tehát egyrészt, mint ahogy mondtam, az egyetem hallgatóinak képviseleti szervezete, tehát valójában, hogyha valamilyen kérésük van, akkor azokat tudjuk a vezetőség felé ugye említeni, és ezen felül pedig az, hogy színesebbé tegyük az egyetemi életet. Most itt nyilván több programról is beszélhetünk, vannak olyanok, amikhez kapcsolódhatnak például nem csak a kommunikátor szakos hallgatók, hanem az óvodapedagógus, vagy pedig a tanítószakos hallgatók is. Hát most egy konkrét példát is esetleg említsek, ilyen akár az olvasnió, amikor általános iskolások ugye jönnek az egyetemre, és hát tudnak ugye különféle szövegeket felolvasni, ilyenkor általában szoktak ugye lenni a mi tanárjaink közül is, meg a hallgatóink közül is úgymond zsűrik, valamint pedig ilyen a gyereknap is, amikor a Szabadkán a központban, vagyis hát a Korzónál standokat alakítunk ki. Ez ilyen edukatív jellegű, tehát hogy van ilyen matematikai, informatikai és hasonló standok, ahova ugye a kisgyerekek, akik épp ott vannak a városban, tehát az óvodából a gyerekeket is ugye el tudjuk hívni, hogy jöjjenek el és nézzék meg ezeket a különféle programokat, és akkor ugye ez egyben egy ilyen játékos, tanulós, kis aranyos program. Ugye a hallgatói önkormányzatban a vezetőség tagja vagy, de konkrét személy szerint milyen feladatokat csinálsz, illetve milyen feladatokkal foglalkozol a hökön belül? Valójában nálunk úgy néz ki, hogy ugye 3 vezetőségi tag van. Ugye van az elnök, az alelnök, és hát én egy ilyen titkári pozíciót töltök be itt az egyetemen, a hallgatói önkormányzaton belül. Valójában például az én feladati köröm azt fedi le, hogy jegyzőkönyvet írok minden gyűléskor, gyűlés közben, majd utána ezt dokumentálom, és ugye rögzítem, tehát hogy ez neki megvan online formában is, és akkor ugye ezt tudják hát ugye azok a személyek, akik éppen nem voltak gyűlésen, ezt ugye meg tudják tekinteni, nincsenek lemaradva, és akkor általában nálunk ez így szokott működni, hogy minden héten tartunk gyűlést, és akkor ott megbeszéljük az napi, vagy ugye az azt követő programokat, terveket és hasonlókat. Azok, akik szeretnének csatlakozni a hallgatói önkormányzathoz, szerinted mi az, amit nyerhetnek ezzel, hogy ők is tulajdonképp ennek a csapatnak a tagjai lehetnek? Nálunk, aki a közösség tagja akar lenni, az természetesen minden ehhez kapcsolódó dologba betekintést nyer, és ezzel tapasztalatot nyerhet. Én mindig ezt szoktam mondani a hallgatóknak is, hogyha elérkezik a toborzásnak az ideje, hogy ezzel tapasztalatot is kaphatnak, akár magabiztosságot. Az én példám is egy ilyen. Nekem nem annyira volt igazából magabiztosságom, tehát nem voltam annyira magabiztos, meg néha nem is tudtam, hogy hogyan álljak egyes helyzetekhez. És ez egy nagyon jó lehetőség arra, hogy kipróbáljam magamat, hogy hogyan is tudok különféle helyzeteket megoldani, mert ugye bármikor bármi fölléphet. Ebben is nagyon sokat segíthet, valamint pedig egy motiváció arra, hogy az egyetem mellett igenis van időd, és bármi mást is tudsz csinálni, nem csak tanulni. MTTK percek. Ha már idő, ugye egyetemi hallgató vagy, a hallgatói önkormányzatnak a tagja is, továbbá néptáncolsz hosszú évek óta. Hogyan tudod beosztani az idődet, és hogyan tudod ezeket az aktivitásokat tulajdonképp összehangolni? Én lassan 11 éve néptáncolok, és utána, mikor elkezdtem az egyetemet, ugye nyilván akkor csatlakoztam a hallgatói önkormányzathoz is. Azon felül még, amit így mellette megemlítenék, az az, hogy
ugye az egyetemünkön van ilyen hobbiszerű röplabda is, és arra is elég gyakran járok. És kicsit nehéz néha, összehangolni az összes tevékenységet, meg azt is, hogy ugye mindenben ott tudjak lenni. Hát, hogyha nem is 100%-osan, de akkor legalább egy olyan 80-90%-osan, hogy mindent meg tudjak csinálni, és ott tudjak lenni. Egyébként nehéz feladat, de viszont én úgy gondolom, hogy akinek van erre motivációja, az biztos, hogy meg tudja csinálni. Az a lényeg szerintem, hogy egy prioritás legyen a fejünkben, hogy nekünk most mi a fontosabb. Tehát, hogy nyilván nem azt mondom, hogy próbáljunk meg, nem tudom, eldönteni, hogy melyik a fontosabb, mert ez nekem is egy nehéz feladat, hogy eldöntsem, hogy tényleg mi az, ami fontos, meg mi az, ami kevésbé fontos, de azért valamennyire próbáljuk meg ezt az egészet pontosítani, hogy nekem most lehet, hogy el kellene mennem próbára, de van egy gyűlésem, de később lesz röplabda is, de hogy ezek mind fontosnak érzem, de lehet, hogy néha egy kicsit ugye ki kell hagyni azt, ami úgy érzem, hogy sok. Tehát, hogyha úgy érzem, hogyha egy próba nem fér bele, hanem egy gyűlés lehet, hogy előbb kellene megbeszélnem a többiekkel, akkor inkább egy gyűlésre megyek el. De egyébként nekem nagyon sokat segített az is, hogy meghallgassam másoknak a véleményét. Anyukámékkal is elég sokat beszéltem erről, hogy hogyan tudom az időmet beosztani, és hogy hogyan is lehet ezt igazából megvalósítani, mert ez nem egy egyszerű feladat, viszont úgy gondolom, hogy elég motivációval bármit meg lehet csinálni. Mindezek az elméleti taktikák mellett szoktál valamilyen konkrét módszert alkalmazni időbeosztásra, például naptár, jegyzetfüzet, esetleg azok a kicsike lapok, amire ráírod, hogy mikor, hova kell menni? Én általában a naptárat szoktam használni, ugye a telefonomban applikáción keresztül, oda szoktam felírni mindent, amint megtudom, mert mindig muszáj néznem, hogy előre mennyi programon kell részt vennem, meg hasonlók, mert eléggé be vagyok már most táblázva. És ezt szoktam igazából használni. Jegyzetekben általában csak azt szoktam felírni, hogy mit, hányra kell befejeznem, mert ugye a naptárban csak annyit írok fel, hogy ettől a dátumtól eddig nem leszek elérhető, vagy éppen valamilyen eseményen vagyok, de egyébként ezt a kettőt szoktam alkalmazni. De mondjuk tényleg az is fontos, hogy úgy osszuk be az időt, hogy mindenhol egy picit részt vegyünk, bár is én olyan típus vagyok, aki nehezen mond le dolgokról, de viszont az, amit az előbb is említettem, hogy valamennyire azért kell egy kis, hát legalább egy kicsi prioritást kialakítani. Mondjuk van is egy tök jó példám erre az egészre. Márciusban lesz egy vezetőképző, amire a mi egyetemünkön a hallgatói önkormányzatból tudnak ugye tagok elmenni, valamint pedig akkor ugyanabban az időpontban, márciusban lenne egy fellépésem is, és még ezek mellett még a kultúra kutató műhelynek, ami itt az egyetemen nálunk van, pont akkor esik egy kutatása is, és ez a 3 dolog így összesűrűsödött, és nem tudtam elhinni, de mind a 3 pont ugyanarra a dátumnapra esett, és hát nekem is nagyon el kellett gondolkoznom, hogy mi az, ahova, vagy hát melyik esemény az, amit szívesebben megnéznék, vagy megcsinálnék nyilván, de én az alapján döntöttem el most például ennél az esetnél, hogy melyikről tudtam előbb, és hogy melyiknél jeleztem előbb, hogy ott tudok lenni. És egyébként szerintem ez is egy fontos része a dolognak, hogyha úgy érezzük, hogy nem tudunk dönteni, hogy melyik a fontos, akkor először azt válasszuk
ki, amire először rámondtuk az igent. És akkor nem az van, hogy később le kell mondani az miatt bármit is. MTTK percek. Mondtad, hogy 11 éve néptáncolsz lassan. Számodra mit jelent a néptánc? Ez egy kikapcsolódás, vagy már inkább egy olyan tevékenység, ami a mindennapjaid része lett? Hogy látod ezt? Én ezt kikapcsolódásnak is mondanám, de nem csak annak, ez nekem annál sokkal többet jelent, ugye, mint ahogy említetted te is, meg már én is előtte, tényleg lassan 11 évet táncolok, nekem ez nagyon az életemnek a része, nagyon fontos számomra, és többször volt olyan pillanat, amikor azt gondoltam, hogy ez most már nagyon sok, és hogy megégetem magamat ennyi sok eseménnyel és programmal, és hogy mindenhol ott tudok lenni, és hogy néha nem tudom én se eldönteni, hogy mi a fontos, de nem tudnám egyébként ott hagyni. Tehát, hogy nekem ez tényleg nagyon fontos, és nagyon régóta az életemnek a része. MTTK percek. És még így a végére szeretném megkérdezni, hogy azoknak a hallgatóknak, akik szeretnének több területen is aktívak lenni, mit tanácsolsz? Mi az, amire figyeljenek oda? Hát egyrészt azt, hogy adjanak maguknak időt, hogy el tudják dönteni azt, hogy tényleg mi az, amit szeretnének csinálni, mi az, amiben bele akarnak kezdeni, és hogy tényleg van-e rá idejük. Most nyilván mondom én ezt úgy, hogy én is tényleg eléggé elfoglalt vagyok, meg én is sok mindent csinálok, de egyébként megéri ezen elgondolkozni, nehogy bárki is megégesse magát, mert nekem is sokszor voltak ilyen eseteim, amikor azt éreztem, hogy ez már sok, és nem tudok mit csinálni, viszont éppen ezért fontos, hogy átgondoljuk azt, hogy na most tényleg akkor ebbe kezdjek bele, vagy ne kezdjek bele. Valamint ez a naptáros dolog, amit említettem, ez is egy tök jó, fontos dolog, ugyanis bármikor, amikor egy programról szó kerül, mondjuk akár legyen az egy fellépés, vagy a hallgatói önkormányzatban, nem tudom, mondjuk az egyetemi hét, vagy a sportnap, akkor ezeket mind próbáljam meg előre beírni tehát, hogy próbálja meg mindenki előre beírni a programot, és úgy alakítani a mindennapjait. Most nyilván itt több minden is közrejátszhat, de szerintem, mivel én is azon vagyok mostanában, hogy egyre jobban próbáljam meg az időmet beosztani úgy, hogy mindenhol ott tudjak lenni, és mindenből ki tudjam venni a részem, ezért is fontosnak tartom, hogyha valaki például több mindenbe akar belekezdeni, akkor tényleg gondolja át, hogy mi az, ami fontos, és hogyan is szeretné csinálni a jövőben. Tehát, hogyha van rá ideje, és van rá motivációja, akkor mindenféleképp, mindegy, hogy miről van szó, de mindenféleképp megír egy próbát. Én nagyon szépen köszönöm Kólovics Barbarának, hogy elfogadta a meghívást, és hogy megosztotta velünk tapasztalatait a hallgatói önkormányzat munkájáról, időbeosztásról és a néptáncban való aktív részvételről. Remélem, hogy beszélgetésünk inspiráló volt mindazoknak, akik szeretnének aktívak lenni az egyetemi közösségben. Ezek voltak az MTTK percek. Köszönjük, hogy velünk tartottak. A folytatásban hallgassák meg Kollár Melitta riportját a topolyai Firic moziról. MTTK percek. Topolyának, az észak-bácskai városnak már évtizedek óta nem volt magyar nyelvi mozia, és mindössze néhány kivételes alkalommal valósult meg magyarul is elérhető vetítés a településen. Egy csapat lelkes fiatal észrevette ezt a hiányosságot, és létrehozta a Firic mozit. A mozi vetítései rendszeresen teltházas események, legutóbb a Szenvedélyes nők című filmet kétszer is bemutatták.
Nagyidei Márk, a Firic mozi elnöke elmondta, a névválasztás visszakacsintása történelem felé. Emellett a mozi által képviselt utat is szimbolizálja. A Firic mozit igazából nem mi hoztuk létre, mi is benne voltunk a szervezésben, de nem csak a mi ötletünk volt. Ez az egész úgy indult, hogy 2024 nyarán szervezték meg az első vetítést, akkor még Németh Klaudió és Kovács Viktornak a szervezésében. Mi akkor még csak segítkeztünk, meg először rájöttünk megnézni, hogy hogyan is működik egy ilyen vetítésnek a megszervezése, és aztán 2025-ben vettük át tulajdonképpen a mozinak a szervezését, és 2025-ben történt meg az is, hogy ez a mozi önállósul, civil szervezetté vált, mert hogy ugye előtte a Topolyai Ifjúsági Klubnak volt a része. A Firic mozi azért kapta ezt a nevet, mert a topolyai mozinak régen volt egy mozigépésze, Firic János, aki nagyon sokat tett azért, hogy a valamikori topolyai mozélet olyan legyen, amilyen volt. Ugyanis amikor még nem ez a modern technika volt, és nem úgy működött, hogy egy pendrive-on el tudtuk hozni a filmeket, akkor ezeknek a filmeknek az elszállítása nagyon is nehéz volt, mert hogy filmszalagokon vitték egyik városból a másikba, és Firic János nagyon sokat tett azért, hogy mondjuk ezeket a filmszalagokat Topolyáról elvigye a kisebb falvakba, hogy ott is megkapják az emberek ezt a mozi élményt. És ahogy Firic János tulajdonképpen tett azért, hogy itt a Topolya környékén a mozikultúrát kicsit fejlessze, meg hogy tegyen ezért, így akarunk mi is tenni. Ezért is kapta a mozi ezt a nevet, és hát ezért is vállaltuk át aztán mi a szervezést 2025-ben, hogy egy kicsit így ezt az egészet újraélesztjük itt Topolyán, mert hogy a művelődési háznak a munkájában azt tapasztaltuk, hogy a színház élet az már nagyon jó, és nagyon sok van, viszont nagyon kevés mozivetítés. Így viszont reméljük, hogy egyre több. Szabó Szintia, a Firic mozi csapatának tagja kiemelte, a nézői igényt mindig figyelembe veszik, amikor kiválasztják a vetítendő filmet, de a saját elképzeléseiket is beleveszik a projektbe. Igyekszünk ugye figyelembe venni nyilván a közönségnek az érdekeit, és hogy ők mit szeretnek jobban, ugye ami nyilván a vígjátékra hajaz. Nincs egyébként séma, megnézzük, hogy milyen filmek vannak újonnan kiadatott filmek, próbálunk a régi klasszikusokból is válogatni, úgyhogy simán a saját ízlésünk szerint próbáljuk beigazítani ezeket a filmeket. Általában vígjátékokat szoktunk hozni, de azért igyekszünk egy-két drámát is így becsempészni, ami ugye nehéz, mert arra kevesebben jönnek el, úgyhogy a vígjátékok vannak többségben. Hoztunk már dokumentumfilmet, viszont annak nem volt olyan nagy a nézettsége, úgyhogy emiatt így egymás között arra a döntésre jutottunk, hogy dokumentumfilmet nem fogunk hozni, csak hogyha valami nagyon-nagyon sikeres és híres lenne, esetleg akkor próbálkozunk meg vele, de egyelőre nem látunk rá igényt. Boros Gábor, a művelődési ház technikusa, a vetítéseket technikai oldalról közelíti meg. Van, amikor a saját vásznunkat, tehát a művelődési háznak a mozivásznát használják, de olyan is szokott lenni, amikor a filmforgalmazók hozzák az ő saját vásznukat. A technikai rész olyan, hogy kicsit komolyabb, az szintén változó, tehát vagy akik jönnek, ők hozzák a saját főszerelésüket, vagy pedig mink adjuk a miénket, de szokott olyan is lenni, hogy ők hozzák mondjuk a vetítési részt, mink pedig adjuk a hangtechnikai részt. Magyarországi filmek, azokat tulajdonképpen nem is kapjuk, hanem azt a Firic mozi csapata rendezi, mink csak a technikai részét adjuk a művelődési ház részéről. A hazai szerbiai filmeknél, ott pedig egy cég, a beográdi Mobil 3D Cinema, ők hozzák a filmeket és a saját főszerelésüket, vagy pedig hozzák és akkor mink adjuk a mi részünket. De nekünk is megvan, hogy mikor bírunk vetíteni. Mivel nem csak a mozi van, tehát nekünk ott van a színházi események, a tájházi programok, művésztelepi események, tehát nekünk mi vagy szerteágazó kiállítóteremben is, tehát ezeket nekünk mind össze kell hangolni, hogy a terméket bírjuk használni, mivel amikor ilyen események vannak, oda általában egy technikus kelleni szokott. Mivel 2 technikus van itt a cégben, tehát ezt össze kell hangolni, hogy minden működjön. Márk szerint a közönség visszajelzései
pozitív és negatív kritikái a legfontosabb része a mozinak. Enélkül nem tudna működni a hely. Hát a legtöbb energiát adja ehhez, hogy ezt csináljuk, azok a visszajelzések. Mert még 2025 nyara felé, tavasszán pontosan nem tudom, jött egy olyan visszajelzés az egyik filmünkkor, hogy egy néző írt nekünk, hogy igazából ő zentai, és nem volt még ezelőtt Topolyán, csak átutazóban, most először rájött Topolyára azért, mert mi egy filmet levetítettünk. Tehát, hogy láttuk azt, hogy van érdeklődés, de ugyanezt mutatja az is, hogy minden korosztály jelen van, az idősektől a legkisebbekig. Kollár Nikolett a Firic mozi legtöbb vetítésére ellátogat. A kikapcsolódás mellett fontosnak tartja a magyar nyelvű filmnézési lehetőséget. Nagyon jó dolog szerintem, hogy van mozi, meg látom azt is, hogy jönnek rá az emberek, tehát ez szerintem egy nagyon jó dolog a magyar közösségnek, hogy van ilyen opciójuk is, hogy bírjanak mozizni. Uglár Lívia több vetítésen is részt vett már. Úgy látja, hogy a vajdasági magyarságnak egyre több lehetősége adódik anyanyelven filmeket nézni. Örülök neki, hogy ennyi magyar nyelvű rendezvény van, tehát úgy mozi, színház, Topolyán. Palicson most már több alkalommal lehet magyar mozit nézni, és remélem, hogy a környező kisebb városokban is kicsit jobban ráfektetik erre a hangsúlyt, hogy egy kicsit több magyar filmet tudjunk megnézni mi is itt a délvidéken. A Firic mozi csapata küldetésként éli meg, hogy a filmek a vetítéseken nevetést, a vetítések után pedig beszélgetést váltsanak ki az emberekből. Amíg lesz közönség, addig mozi is lesz. A csapat ennek tudatában szorgalmasan dolgozik, hogy minél több teltházas vetítést szervezhessen. Oktatás, Szórakozás. Publikálás. Technika. Mindennapok. Művészet. Egészségügy. Hallgatói élet. MTTK MTTK percek.